konferenciánk szervezője a Camp Europe Felsős Oktatási Közhasznú Nonprofit Kft., amely egy kifejezetten zenei tehetséggondozás céljából létrehozott komplexummal rendelkezik. Itt folytatja tevékenységét a Schneeberger Zenei Tehetségközpont, aminek célja fiatal zenész tehetségek számára kiváló képzés biztosítása, illetve a zenei tanulmányok legfelsőbb fokára való eljuttatása. Ennek a háttérintézménynek a vezetője, illetve a Nemzeti Tehetségközpont ügyvezető igazgatója, dr. Lantos Krisztina, aki a mai konferenciánkon is részt vesz. Ezennel szeretném ügyvezető asszonyt felkérni, hogy a beszédével nyissa meg az eseményt. Köszönöm. Jó reggelt kívánok én is mindenkinek, köszönöm Dalma a szót. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, tisztelt előadók, tisztelt résztvevők! Engedjék meg, hogy talán egy senkit nem érdeklő személyes vallomással kezdjem a beszédem. Tudják, én a jelenlegi emberi és vezetői értékeimnek egy nagy részét a roma tehetségeknek köszönhetem. Elsősorban a türelmet. Aki valaha is foglalkozott tehetségekkel, tudja, hogy ez milyen fontos eleme a sikernek. Én a Schneeberger Zenei Tehetségközpontban kellett, hogy megtanuljam, hogy mennyire egyedi, különleges módszerekre van szükség a különleges roma tehetségek támogatásához, sikerhez segítéséhez, és mennyi türelemre. Egy mai fellépő fiatalembertől tanultam meg, hogy mit jelent nap mint nap szembesülni a roma lét hátrányaival, akkor is, hogyha a legjobbak közé tartozol. De azt is, hogy mennyi segítséget jelent a zenében a roma gyökerek ápolása. És hogy mennyi segítséget jelent az otthonról hozott tudás, a családon belül átadott képesség, az együttjátszás. Egy ma itt fellépő szlovákiai magyar fiatalembernek köszönhetem, hogy a Schneeberger Központ diákjai befogadtak, és hogy a rengeteg közös emlék miatt néhányukra máig úgy tekintek, mintha a saját gyerekem volna. Így nekem ez a mai konferencia személyes elköteleződés is. Mint ahogy Magyarországon a tehetségek iránti elköteleződés hívta létre a Nemzeti Tehetségprogramot, amely már 12 éve működik, és az idei évben 3,3 millió forintot tud kiosztani a tehetséges fiatalok számára. A Schneeberger Központ maga is a Nemzeti Tehetségprogram finanszírozásával valósítja meg teljes művészeti, zenei nevelési programját Felsőörsi központjában. Nagyon sok szeretettel és tisztelettel köszöntem Önöket a Tehetségutak V4 konferencia online platformján. Ahogy Dalma is említette, az elmúlt hónapok viszontagsága és a világban végbement változások arra kényszerítettek bennünket, és egyben sarkaltak is, hogy online térben szervezzük meg ezt a mai konferenciánkat. Személyesen szerettük volna, de aztán közben az idő bebizonyította azt, hogy a tehetségek mennyit adnak hozzá ahhoz, hogy a megnehezített körülmények között az otthonainkban túléljük azt, ami velünk történt az elmúlt hónapokban, a bezártságot, az összeszoruló gyomrunkat, a félelmünket nagyon sokszor színészek, zenészek, tudósok, fiatalok oldották föl, mutatva azt, hogy van még jövő. Az online platform mellett a szervezés során kiváló kollégáim, akiknek nagyon köszönöm azt, hogy segítettek, nem csak ezt a konferenciát szervezték meg, hanem elkészítettek egy tehetséggondozással foglalkozó kiadványt is, hogy minél több színben mutathassuk meg a roma tehetséggondozó tevékenységeket. Így a konferencia mellett ez a kiadvány elkészül, kiadásra kerül, és számos kiváló, V4 országokban élő alkotó, roma tehetséget és tehetséggondozó szervezetet tudunk megszólaltatni. Olyan tehetségek és szervezetek mutatkoznak be majd az itt megszólalók mellett, mint például Pável Berki, szlovák születésű és ma már világhírű divattervező, a Jezsuita Szakkollégium Magyarországról, mint a tömeges roma tehetséggondozás egyik jó gyakorlata, a Divemaki, amely Szlovákiában foglalkozik különleges roma tehetségekkel, iskolán belüli és kívüli foglalkozásokat kínálva, egyéni fejlesztésekkel, és arra koncentrálva, hogy kik a legtehetségesebbek közülük. Lengyelországból mutatkozik be Malgróta Mirgattas, aki külön programot dolgozott ki a roma fiatalokra és nőkre, a bennük rejlő művészi kreativitás erősítésén keresztül. A Gypsy Mama egy cseh divatcég, aki online üzletet üzemeltet, és fantasztikus, világító, gyönyörű, szenvedélyes színekkel mutatja be a roma kultúra hagyományait.
Többek között a Gypsy Mamát és a Schneeberger Központot is támogató Dán Velux alapítványok is bemutatkozik, akik főként gyerekprogramokkal, fiatalokat segítő programokkal segítik azt, hogy a roma közösségek a hagyományaikra építve megalkossák saját jövőképüket. Bemutatkozik a Szlovák Governance Institute is, a Matyó Design, amelynek jó gyakorlata minta lehet a tradicionális alapokra épülő divatcég építésre, amely egyben társadalmi vállalkozás is. És köszönhetjük majd a Máltai Szeretett Szolgálat fenntartható társadalmi vállalkozásait, amelyek több területen foglalkoztatnak olyan roma fiatalokat, akik egy-egy kézműves szakmában tudnak dolgozni, jövőt alkotni maguknak, családjaiknak, nekünk. Tehetséggondozó szervezet vezetőjeként és magánemberként is azt hiszem, hogy a tehetség a jövő. Ha hiszünk a tehetségben, hiszünk a jövőben. Miért jött létre ez a konferencia, és miért pont a V4 országokban? Miért pont a roma tehetséggondozás témakörben? A Schneeberger Zenei Tehetség Központtal járva a világot szembesültünk azzal, hogy nagyon kevés helyen van olyan intézmény, mint a központunk, amely roma és hátrányos helyzetű, különleges zenei tehetségek, zenei és emberi képzésével, nevelésével foglalkozik. Vannak hasonló helyek, kiváló tehetséggondozó helyek, de ahol ennyire egyedi képzés zajlik, egyéni fejlesztési tervek mentén, ahol a jazz és a klasszikus zenei képzés során ennyire figyelembe veszik a roma zenei hagyományokat és arra építenek, ahol a zenei képzésnek része Schneeberger Ferenc egyik elvárása, hogy ne csak jó zenészeket, hanem jó embereket is neveljünk, ahol a tanáraink, kiváló zenésztanáraink együtt élnek évi 12 héten keresztül diákjainkkal 0-24 órában felsőrsön, ahol egy-egy tanár nem csak zenei, hanem emberi példakép is, most ilyen más intézményt mi még nem találtunk. Amikor legutóbb Madridban, a Prádóban és a Nemzeti Hangversenyteremben adott koncert után Schneeberger Ferenccel művészeti és módszertani előadást tartottunk az igen nagyszámú szakmai közönség előtt, miután átvette Schneeberger Ferenc a Spanyol Roma Kulturális Intézet nemzetközi díját, a Nuevos Creadores, ami egyébként itt található mellettem, és amire tényleg nagyon büszkék vagyunk mindnyájan. Szóval azt láttuk, hogy nagyon nagy az érdeklődés a módszertan iránt. Olyannyira, hogy a spanyol anyakirályné díszvacsorán egy koncert után fejezte ki nagyra becsülését. Nem mellesleg szeretném hozzáfűzni, hogy a Romani Design által felajánlott divatcikkek, táskák, ajándéktárgyak ezen a díszvacsorán kerültek átadásra Zsófia anyakirálynének és testvérének, Iréne hercegnőnek, aki néhány szót még ma is beszél a Görögországban megtanult roma nyelvből. Tényleg kicsi a világ, és tényleg mindenhol vannak romák, mindenhol összeér a sorsunk. Tudják, a koncertek kezdetén mindig hallani a közönség reakcióját. Egy furcsa hang ez. Egy ilyen elfojtott és kifújt levegőjé, a meglepődés, a csodálkozással vegyes ámulat hangja. Azért, amikor megdöbbennek az emberek külföldön, hogy a magyar hátrányos helyzetű diákok mire képesek, amikor gyerekkoncertet várnak, és egy teljes értékű felnőtt előadást kapnak. Amikor itthon erről meséltem az EMMI szakembereinek, akkor merült fel, hogy milyen jó lenne a módszertanunkat megosztani minél több helyen, átadni, elterjeszteni. A felzárkóztatásért felelős helyettes államtitkár asszonnyal és kollégáival folytatott beszélgetés során pedig azt állapítottuk meg, hogy a sok elszórt, apró vagy nagyobb kezdeményezésnek jó gyakorlatát mennyire jó lenne megosztani a körülöttünk élőkkel, hogy használjuk, hasznosítsuk a roma közösségek érdekében a már felgyűlt tudást, tapasztalatot. És milyen jó lenne megismerni a V4 országokban a körülöttünk élők által kitalált jó gyakorlatokat, hogy ezáltal mi is gazdagodjunk. Mi a V4 országokban nagyon sok szempontból hasonlóak vagyunk. Ismerjük egymás történelmét, ismerjük egymás gyökereit, melyek szinte azonos tőről fakadnak. Több mint 1000 éve egymás mellett élünk. Ismerjük egymás tehetségeit, büszkék vagyunk rájuk. Minden ország kultúrájában nagy szerepet játszanak a roma tehetségek, művészek, tudósok. Ismerjük egymás gondolkodását, mely lehetőséget biztosít a tehetségek határon innen és határon túli kibontakoztatására, a tehetségközpontok mentorprogramjainak megismerésére, a közös gyökerekből fakadó és cseperedő fán, a levelek és végül a lombkorona nevelésére, gondozására, majd a gyümölcs learatására.
Fontosnak tartjuk a V4 országokon belüli tudástranszfert, az innovációt és a roma tehetséggondozást, mert ahogy azt a japán ikonikus manga kultúrához tartozó Haiki mondja, vagy ahogy abban a filmben elhangzott, a tehetséget nem birtokolni kell, hanem megmutatni. Bízom benne, hogy ez a konferencia és a hozzá kapcsoló kiadvány megmutatja, hogy milyen sokszínűek a gyakorlataink, hogy milyen ötleteink és megoldásaink vannak, amit át tudunk adni egymásnak, hogy egymás hagyományait, elért eredményeit tisztelve, egymás tudásából, jó gyakorlatából merítsünk. Bízom abban, hogy az olyan kiváló előadó, mint a Romani Design alapítója Varga Erika előadása megmutatja, hogy miért is jó, hogy a konferencia és a kiadvány témája a divat és a társadalmi fenntartható vállalkozások. Hiszen Erika egy olyan sokoldalú művész, aki a divatot egy olyan kommunikációs csatornának tekinti, amelyen keresztül felhívja a figyelmet erre a fantasztikus, sokszínű, szenvedélyes kultúrára, amely nélkül nem azok lennénk itt a Kárpát-medencében, akik ma vagyunk. Hadd említsek egy másik előadót is, aki azt hiszem egy kicsit a Schneidberger Központban szeretett bele a roma kultúrába, hiszen több kurzust eltöltött velünk együtt. Horn Tamás, az Adomány Taxi alapítója és vezetője, ma már önálló civil szervezetet visz, nem feled be sem a romákat érintő gondokat, sem a központot, hiszen sokszor üdvözölhetjük még ma is a koncertjeinken. Szeretnék néhány szót szólni a ma fellépőkről, és külön felhívni arra a figyelmet, hogy maradjanak velünk az ebédszünetben, hallgassák meg, hogy a 4 fiatalember, Farkas Zsolt, Fehér Elemér, Sándor, Norbert és Szajkó Adrián hogyan játszik. Mind a 4-en a Schneidberger Zenei Tehetségközpontban tanultak, tanulnak évek óta, és tanulunk tőlük mi is. Mind a 4-en felsőfokú zenei tanulmányaikat végezték el úgy, hogy közben végig a központ diákjai voltak. Mind a 4-en ma is a központhoz tartoznak, zenei segítőként vagy zenei mentorként. Mind a 4-en eljutottak a világ legjobb színpadaira, koncerttermébe, játszottak gyerekek és hatalmasságok előtt, mindenhol zajos sikert aratva. Mind a 4-en annak a módszertannak a sikerét mutatják személyes életútjukkal, amely a központ különlegességét adja. Ők olyan fiatal emberek, olyan roma tehetségek, akikre méltán büszke a többségi társadalom is. Nem volt egyszerű az útjuk, és még csak az elején vannak az igazi nagy sikereik kapujában. Ennek a közös konferenciának is a célja, hogy megmutassa a tehetségeket, a kicsit rögös és göröngyös utat, mely a sikerhez vezet. Ezért büszkén mondhatom, hogy mi a Camp Europe felsős oktatási közhasznú nonprofit Kft. És a Nemzeti Tehetségközpont nonprofit Kft. Munkatársai, tehetséggondozói, mentorai célul tűztük ki, hogy társadalmi egyetértést érjünk el a jövő kulcsát jelentő legértékesebb nemzeti vagyon, a tehetség felismerését, gondozását és védelmét illetően. A tehetség kibontakoztatásához hit, bátorság, összefogás kell mind a tehetséges egyén, mind a társadalom részéről. Hiszünk abban, hogy a tehetséges ember önmagát boldogabbá, a közösséget pedig gazdagabbá teszi. John C. Maxwell szavaival zárom a gondolataimat. Ne rejtsd el a tehetséget, azért kaptad, hogy használd, hiszen mit ér egy napóra az árnyékban. Teremtsünk a roma tehetségeknek közösen fényt, hogy világítson. Tegyük ezt kitartóan, bizakodóan és türelemmel. Tisztelt résztvevők, kívánok nagyon sok érdekes és értékes előadást, izgalmas kérdéseket, és egy igazán hasznos napot itt az online térben a tehetségek és azok mentorai között. Köszönöm a megtisztelő figyelmüket, szép napot kívánok mindenkinek!